Tisztelt Istenünk Atya, kedves naptestvérek, kedvesek! Boldog akkor Vilmos 25 évig szolgált Milán. Két éve kaplánként, majd 23 éve plébánosként. Talán engedjék meg egy kis történelmi lelet áttekintés Gyulával kapcsolatban. Gyulából az első okirati említés 1214-ből való keresztül alapító leveleit írták, majd 1313-ban Károly Róbert király két oklevelet állított ki Gyula monostorában. Gyulán temetkezett Korvinianus közszegye, kapitán Beatrix és leánya is Korvin Erzsébet. De itt látta vendégül több napon át a plébános 1532-ben Szabolyai János királyt is. Soroltál a történelmi eseményeket, de tulajdonképpen csak egy fajta fölvetés ősi részekhez, ahol napi akkor Vilmos munkálkodott a Dáni boldogasszony plébánián, illetve a Dáni boldogasszony plébánián templomban. De hogyan is ez a tém Dáni boldogasszony? 1398-ban 9. Bonifác pápa már búcsújárás engedélyez Mária tiszteletére szentelt templomban. 1681-ben Eszterházi pár nápolyai jegyzékében említésre szorul, hogy Gyulán is létezik egy csodálatos kép, Mária kép, mert a környékbeliek és a találkozók is a sok nádból nád mellékén boldogasszonyként tisztelnek. Innen származik a gyulai Szűz Mária neve, Nádi boldogasszony. 1834-ben 16. Gergely pápa határozza meg a búcsújárásoknak a rendjét, amelyet akkor Vilmos maga is tartott, illetve tartjuk mind a mai napig. A Nádi boldogasszonytól a győri környező szűnanyáni. A Gyulai Mária Múzeumban található boldog akkor Vilmosnak a ójája, melyet a családot kapott a múzeum. Mikor ránézek erre a bójára, megadom őszintén, hogy nem igazán a gyermek jut eszembe, hanem az édesanyja, kinek a szeretete varta körbe apró csipkékkel és szalagokkal hozta a bóját. Innen a családom indul. Akkor Vilmosnak az édesanyja szeretete és a Mária tisztelete, Mária szeretete is. Édesapját korán elveszítette, jezsuita kollégiumba járt, távol az édesanyjától. De rátalált arra az égi édesanyjára, aki mindig vele maradt. Fiatal gyulai plébánosként már így ír az anyáról. De ében az ember lények között is van egészen szép, egészen tiszta, kinek lelke csupa virágzás, szíve csupa napsugár, jellele homály nélküli ragyogás, kinek öltözete a nap, lába alatt a hold, és fején 12 csillagú korona, kinek angyal mondotta, malasztal vagy teljes, üdvözlégy Mária. Ki tud ilyen szépen írni a szűzanyából? Csak az, akinek szíve csordultékban Isten iránti szeretettel és az édesanyja iránti szeretettel. Mert Mária megosztja a neki álló tiszteletet a földi édesanyákkal. Az édesanyám nevét ejtjük ki először. Ez a szó, hogy mama a leggyakoribb szó a gyermekkori szótárában. S nem véletlen, hogy az anyai szeretettől volt átadva Jézus is, aki még a kereszten is gondoskodja abban az édesanyjáról, Máriáról. Azt mondja János apostolnak, íme a te anyád, és Máriának, íme a te fiad. Jézus ezt nekünk is mondja. Akkor Vilmos pedig életének a részeként élte meg a szűzanyával való kapcsolatot. Ezekhoz szerint fontos számára a gyermekeknek az oktatása, iskolának az ötléte, lányoknak külön egyesülete, kongregáció, hogy a nők méltósága és tisztasága megőriztessék, hogy értékeljék ők maguk is.
amikor Győri püspökként a püspökvár pincéjében az asszonyok és a nők védelmére kell az orosz katonával szemben. Ez nem hősködés. Nem arról van szó, hogy nem előjjetek, hanem mögötte van az egész élet. Az a tudatosan fölépített élet, amelynek szerves része a Mária tisztelet, az édesanyai tisztelet, az élet tisztelete. Az egész életem, az asszonyok és a lendő édesanyáknak a tisztelete húzódik ebben a cselekedetben, mert Mária tiszteletében pontosan ezt találta meg, az élet és az ember tiszteletében ez van benne. Ebből beléphetünk mi magunk is, mert aki szereti és tiszteli az anyát, az a nőket, az édesanyákat és az életet is tiszteli. Egyszer egy pianista szerzetest kérdeztek meg a diákjai, még ez a kommunizmus idején történt, hogy atya, tudja elvállalni a tértanúságot? Diákok biztosak voltak a válaszban, hogy igen. Azon a szerzetes azt mondta, hogy nem. De mindjárt hozzá is tette, de azért imádkozom, ha eljön az idő, akkor vállalni tudja. Nekünk is meglehetnek a kis apró vértanúságaink. Amikor mosolyognak rajtunk, hogyha esetleg templomba megyünk, vagy amikor a családtagok azt mondják, hogy a nagyi nem ásztáljuk, maradjon már ki, ne haza, sorolhatnám tovább a megjegyzéseket. Igen, vállalnunk kell, hogy Krisztushoz tartozunk. Másfelől honnan tudja meg ez a világ, hogy Krisztus őket is szereti, és őket is várja. Mondhatja valaki, hogy meg eljárt fölöttem az idő. Én már nem igazán tudok ilyen nagy dolgokat tenni. Azonban ez nem így van. Egy nagymama nemrég eljött hozzám, és azt mondta, atya, képzelj el, csoda történt. Mondom, mi történt, mi lett, mi volt. És elmeséltem, hogy 22 évvel ezelőtt az unokáját nem keresztelhették meg. Hiába próbált hatni szép szavakkal a gyermekeire, aztán keményebben és akkor meg sértődés lett. Mégis mondtam, hogy ezért elhallgattam. Ettől kezdve nem szóltam már nekünk semmit, de elkezdtem imádkozni. Most képzelj el, 22 évi imádság után az unokám keresztelkedett. Egyetemre járva megismerkedett katolikus fiatalemberrel, és ő hittan közösségben, ifjúsági csoportban jár, és az unokám is elment vele, kedves, hogy megnéz, hogy hova is jár. És most saját magától elindult, és meg akar keresztelkedni, vagy egy olyan csoportban jár. Csoda történt magadta. 27 évi kitartó imádság. Akkor nem mondhatja senki azt, hogy ez nem tehetne semmit. Mert mindenkinek kivétel nélkül hivatás, küldetés adott az Isten. Hogy abban az életkorban és élethelyzetben, amiben most van, ott élje meg és ott mutassa meg a Krisztushoz való tartozását. Egy édesanyja mesélt el, két gyermeket nevel egyedül, és munkanélküli lett. Nagyon sokat imádkozott azért, és bízott is abban, hogy fog munkát találni. Eltelt két esztendő, mire majd munkát talál. És visszagondolt az elmúlt évekre, igaz, hogy közben dolgozott, mindenféle munkát elvállalt, babysitterségtől kezdve, mégis annyit összeszedett, ami a föntartáshoz szükséges volt. Hogy elmesélte, hogy ahogy nyár újra és újra interjúkra, nagyon szépen hangzik, tulajdonképpen munkát keres, és hogy járt ilyen interjúkra, akkor azt tapasztalta, hogy más hölgyek is ott vannak, egyre elkeseredettebbek, egyre rosszabbul öltöznek, nem adnak magukra, csapszottak, ő pedig mindig nagyon kiöltözve, kicsinosítva ment ezek az interjúkra, és egyszerűen a többiek kérdezték tőle, hogy hogy van benne ennyire, és elmondta, hogy kiszabban, hogy ő fog munkát találni. És ezért imádkozik. És aztán észrevett, hogy a többiek is igen gyakran találkoznak ezek az alkalmakban, kezdett magukra adni. És mint mondta, még már őkesen elterettek, mert a többiek hamarabb találtak munkát. De tudta és rájött, hogy ez volt a küldetése. Hogy ebben a két évben az Úristen megadta neki mellesleg, amire szüksége van, de nagyon sok embert tudott erősíteni
fontosságot, hogy előre tudjanak jutni az életben. Igen, mindenkire szüksége van kivétel nélkül az Istennek ott, ahol vagyunk, mert ott van küldetésünk. A gyulai Mádiborogasszony templom előtt van egy abbor szobor. Abbor Vilmos teljes abbor szobra kékezik, kitárja a szegényeknek, az emberek felé. A turisták igen gyakran megállnak mellette, és letudják a kezét, így fotózkodnak. Esküvő után is az ifjú pár az abbor szobor elé állnak, ott kerül a férfi nyomjára a feleség, és így készülnek ezek a képek. Többen fölháborodva mondták, hogy szóljak már nekik, hogy ne fogják meg a kezét, mert mire van az, meg hogy néz az ki. Én pedig azt mondtam, hogy igenis, fogják meg boldog abbor Vilmos kezét. Képülkösen ott is azt mondom, hogy mi is fogjuk meg az ő kezét, és kérjük az ő közbenjárását. Az édesanyádért és a leányokért, hogy a szívünk újra Magyarországért, azért a nemzetért dobogjon, mert az egyháznak a bölcsői ő, hiszen ők származik az élet, és nem mindenki az élet onnan fakad, hogy tiszta szív, tiszta lélek, és itt legyen a szívünkben lelkünkbe, hogy valóban az édesanyád legyenek a gyermekeinknek az első apja, aki összeteszi a gyermekek kezét, testét, mint az ágyazérén imádságban, és megtanítja őket. Igenis, hogy fogjuk meg